Kedves anyukák, apukák, nagymamák és nagypapák! Nem is olyan kicsi volt még, félre léptük át az iskola kapuját, hogy 4 év alatt felfedezzük a tudás-csodás világát. Tanultunk is rendesen, hogy minden valóság legyen. Ért minket sokféle hatás, több volt a siker, mint a csalódás. Sírtunk és nevettünk eleget, ám mindig éreztük, hogy körbevet minket a szeretet. Óvtatok, védtetek idáig bennünket, és mindent megköszönni jöttünk ti nektek, hogy életünkről mi mindent gondolunk, ízelítőt ad belőle szeretettel készített műsorban. Persze névből is, de én nem szeretem a nevemet, a vezeték nevemet, mert mindig kétszer kell elmondanom, megrácsolok, és senki nem érti. Én is utálom az Oliver nevet, mert a tanár Olinak, ti meg vérnök csupfoltok. Nem is értem, miért kell neveket adni, ha a felnőttek apucinak, anyukának szólítják egymást. Az is jó, hogy mindenki ért az illethez. Apu nagyon sokat dolgozik. Minden nap korán reggel indul, és csak este ér haza. Vasárnap azonban bepótolja az egész heti munkását. Ő a vasárnapi illemester. Ne dugd a fejedet a leveses tányérba! A kanalat emeld a szádhoz! Ne szürcsölj! A kést a jobb kezedben fog, a villát a balban. Ne edd kézzel a krumpli, várnánk, míg sorra kerülsz. Egyik vasárnap már a nagyi sem bírta, hogy egész ebéd alatt illen tanulra volt. Délután azonban elvitt a városba kirakatokat nézni, megfagyizni. Öltöz fel csinosan! Tudod, a cukrászdában mindenki olyan elegáns. Ekkor még nem is gyanította, hogy a nagyi a városi illemester. Felvettem a legkedvesebb ruhámat, és elindultunk. De még ki sem léptünk a kapun. A nagyi már is rázenített. Köszönj mindenkinek, akinek én köszönöm. Meg azoknak is, akik nekem köszönnek. A legjobb, ha mindenkinek köszönsz. A cukrászdában pohárból edd a fagyit. Nehogy rácsorduljon a ruhádra. Ha ott lesz nézenéni, válaszolj udvariasan a kérdéseire. És akkor még ott van anyu, a hétköznapok illemestere. Egyszerre sorol fel mindent, amit szerinte nem illik. Ehhez a ruhához nem illik ez a cipő. Nem menj kócosan iskolába. Nem illik sehonnan elkésni. Jól jegyezd meg, a piszkos tányért ne hagyd az asztalon. Nem is értem, hogy a felnőttek honnan tudják a választ arra a kérdésre. Mi lesz ebből a gyerekből? Rendszerint megkérdezik, majd válasz sem várva felelnek rá saját maguk. Néztem. Nagyon, mert nem babra megy a játék, hanem dohányra. Na szóval, térjünk a tájra. Milyen pályát válaszunk? Ez itt a kérdés, hogy milyen pályát, ahol van dohány. Vagyis orvosit, mérnökit, színészit? Á, megvan, középcsatárit. Ha mégse sikerülne, esetleg kereshetünk egy amerikai nagybácsikát. Vagy esetleg... aki hozzánk vágja a tavalyi Fordját, vagy esetleg a tavalyi előtti Mustangját. Bár megjegyzem, ennek az egész pályaválasztásnak van egy pár hátulütője. A felvételt intéző tanférfiak és tanasszonyok nem méltányolják kellőképpen a szerénységet. Buknak a ivalkodó rikító kütönökre, és nem látják meg, hogy a közepes sem egészen hülye.
Csak nem olyan stréber, és nem is hajt annyira, nehogy időnap előtt sérvet kapjon. Mondom én, minek? A kitűnő talán biztosra mehet. Á, szaporodnak, mint a dudva. Esküszöm, magamnak inkább azokat kéne felvenni, akik megbuknak. Ha nincs ki belőlük a létszám, az elégségeseket is hozzácsaphatnánk. Lehetek az, ami szeretnék? Ugyan? És amikor az ember ott áll, a porba omlott álomlátásaival, jönnek a szülők, meg a rokonok. Igen, mert te nem tanultál. Igen, mert te olyan mamlasz vagy. Miért nem jó neked a vízvezetékszerelés, ha apádnak már 20 éve megfelel? Mert az nem jó. Utálom a vizet. És a bort is. Csaposnak sem megyek. És eladónak sem. Különben se vennének fel. Nem vagyok elég goromba. A rádió és a tévészerelés speciál, nem rossz, de még jobb az autószerelés. Kár, hogy be kell feküdni a kocsi alá. A más kocsi alá? Fúj, nem akarok koszos lenni. Különben is, arra a pályára kevésbé finnyásak. Tülekszenek, én nem. Mindig is utáltam a törtetőket. A fúrást is, nem leszek olajfúró. Hivatalnok sem, azért a havi fixért nem éri meg. Legfeljebb szolgálati kocsival. Hívnak a mezőgazdaságba is. Engem, amikor már kisgyermekkoromban is határozottan utáltam a kelkáposztát, meg a katicabogarakat is. Építőipar, hogy speciál lehet keresni, még lógással is. De nekem mélységiszonyom van, és nem bírom a meleget. A hideget sem, a mészszagot sem, a betonszagot sem. A kézzel fogandó munkára meg egyenest allergiás vagyok. Vasipar, lakatos, kovács, hegesztő, gyalús, marós, esztergályos, no ne, nem bírom a gépeket, a lármát sem, a zaj különben is ártalmas, az orvosok kimutatták. Közlekedés? No, nézzük csak, űrhajósnak még csak elmennék, de előtte pilótának kéne mennem. Előtte viszont évekig járhatnék vitorlázni. Ingyen. Menjen csak az, akinek az passzió. A navigátoros sokat tanulnak. A stewardess-etlemény nyelvtudás is követelnek. Nem is egyet. Nem ettem kefét. Vasút, posta, olyan piti szakmák. Nincs bennük fantázia. Csak a felelősség. Aha, találtam valamit. Szolgáltatóiparok. Az meg micsoda? Ja, csak asztalos, bádogos, lakatos, szabó, suszter, meg vízvezeték szerelő, mint az apám. Nem, ezekből nem kérek. Itt dolgozni kell. De tényleg, milyen pályát is válasszak? Amíg ideig eljutunk, sok problémával találkozunk. Árulkodunk, tarhálunk, hamar felnőttnek érezzük magunkat. Megmondok a bátyámnak. Megtudomásul, hogy megmondok a bátyámnak. Igen, és megmondok neki. És akkor majd te fogsz sírni. Mert az én bátyám olyan erős, ha akar téged úgy oda masszatol a falhoz, hogy nem marad más belőled, csak egy pecni. Akkor aztán sírhatsz. Az én bátyám nem engedi, hogy bántsanak, te pedig meg akarsz ütni egy kisebbet. Fúj, ilyet is csak a szemét alakok tesznek. Ezt is a bátyám szokta mondogatni, hát az én bátyám boxol, bizony, meg judozik is. Még hogy a te bátyád erősebb, mi az, hogy hentes, meg hogy fél marhát emelget? Válogatott vagy sem? No, erre felej. Ugye, hogy nem. Akkor pancser. Vett tudomásul, hogy az én bátyám múltkor eltolt egy buszt. Pótkocsistul. Ezt mondd meg a te bátyának. Úgy kezdjen ki velünk. Micsoda? Még hogy én hazudok. Te hazudsz. És ha nem, mi az az 500 kiló, amit a bátyád kinyomott? Az én bátyám még 20 kilót is ki tudna nyomni, ha akarna.
jobb, ha eltűnsz, mert kiabálok neki. Ha-hó, ha-hó, bántani akarnak, ha-hó! Elszaladt. Pedig nincs is bátyám. A Vörös Stefánnak pontosan 10-szer annyit adnak, pedig annak az apja sem nagyon gyógyász. Hogy hová teszi? Ugyan, anyukám? Semmi sem olyan sok, hogy ne lehessen el benne. És már a Gereben is mondta, hogy ilyen jól szituált szülők, mint az én szüleim. Hogy lehetnek ilyen, bocsánat, nem én mondom, hanem ő mondta, hogy lehetnek ilyen szőrös szívek az egyetlen magzatukhoz. Na persze, ezt csak úgy említettem, és igazán nem akarok követelőzni, de ez a pénz, amit most kérek, ez nem a zsebpénzem. Hogy mire kell? Először is be kell fizetni a jövő heti közös színházat. Ja, és osztálybuli is lesz, ott is össze kell dobni a kajára, meg az üdítőre való, és már 3 füzetem is betelt, meg a golyóstollámból kifolyott a betét, és a Kornika tanár úr mondta, hogy elvárja, hogy a kórustagok elmenjenek vele az operába. És na, szóval értem, mindezt nem fizethetem a bolnyomodni kis zsebpénzemről. Hogy neked sincs, hogy hónap vége van? Anyucikám, alapjában véve rettenetes dolog, hogy képtelen vagy beosztani. Jó, befogom a számot, de azért egy 2000-es kapok? Elsőig. Akkor úgy is jövök a többiért. Köszi, anyucikám, mégiscsak rendes vagy. Puszi, csáó. Mi felnőttek? És képzeld, a múlt szombaton, amikor anyámmal kettesben voltunk odahaza, azt mondta. Te Kriszti, most, hogy már nagy lány lettél, szeretnék én is úgy számítani rád, mint egy felnőttre. Érted, Kriszti? Kapásból értettem, rám igazán lehet építeni. Na persze bevásárolni, már azelőtt is mentem, de az más volt. Most magammal vihettem a bevásárló pénztárcát is. De azért állati piszkok a közérben, a múltkor is egy 100-assal többet fizettettek. Na persze nem ütöttem oda a haza nagy dobra, és főztem egy olyan kelkáposzta főzeléket, hogy csak a lábos egyik oldalán elégett oda, de ott is csak egy kicsit, csak a felét kellett kidobnom a WC-be, de senki sem vett észre semmit. Csak apám szaglászta egy kicsit a tányérját, de azért ő is megevett belőle, vagy 5 kanálkával, kezdetnek nem is rossz. És ha tudnám, mekkora fejlődés lett a bizalom, lakás kulcsom, már azelőtt is volt, de régebben sosem mondott olyasmiket az anyám, hogy megbízik bennem, meg mi egymás. Szóval még Kereszt is felhívhatnám hozzánk, ha egyedül is vagyok odahaza, mert anyám nyugodt lehet afelől, hogy csak is a matek példákat oldjuk meg közösen. Jó, ne vigyorod, és irigykedned sem muszáj. És képzeld, még olyankor se szól rám, ha odaülök tévézni, amikor 16 éven felüli megy. Elvégre mi van abba? Kis puszipacsi, ecsele-pecsele. Már az is valami. Kimenő? Hát ez is kérdés. Kapuzárásig, persze, hogy kapuzárásig, legalább este 10-ig. Miért ne? Mi felnőttek igazán nem csinálunk ügyet az ilyesmiből. És még a rúzsát is használhatnám, de minek? Nem elég divatos, még a tavalyi szín. Jó, ne sápadozz az ígységtől, nem azért mondom. Nyugi kisanyám, nem zikállak, csak úgy mondom, hogy láss, kivel van dolgod. Mert tudod, mi felnőttek. Apropó, nem tudod, hány óra van? Az enyém úgy látszik, megállt. Mi az, hogy miért? Micsoda? Már 7? Akkor szia, rohanok. Mi az, hogy miért? Mert már 7 óra, és még nem vagyok otthon. Hogy mi lesz ebből? Néha megpróbálunk társunk eszén is dúljába okosságot varázsolni az ő kis agyába. Az Okosság Pasztilla című jelenet ezt mutatja be nektek.
Szia, Karcsi! Szia, Vera! Hát a többiek? Ők még nincsenek itt. Menj be az osztály a többiekre. És te? Nekem még van egy kis dolgom. Beszélnem kell Sanyival. Teljesen lerontotta az osztály átlagát. Ő az osztály színjene. Hát igen, nem csak egy magáltalmazásról van szó. Mert ő mindig csak focizna. Éppen ezzel kell vele beszélnem. Kapjuk el egy kicsit. Jól, ne szégyenítjük az osztályát. Gondolod, azt használ? Használom, de legalább megszégyenítjük. Vagy kutyabbat. Igen, tudok. Ezt nézd. Mi az? Okosságpasztilla. Okosságpasztilla? Ne szédíts! Nem is neked hoztam, hanem neki. Ha ezt beveszi, minden rendben lesz. Miért? Mi az? Majd nem tudod, de most eredj meg, jön Sanyi. Rossz eredmény. Csáó, Vera. Szia, Sanyi. Mi az? Semmi. Na ne amukázz, jó? Nem most léptem le a falvéről. Látta meg valami gyógyszert. Nem gyógyszer volt, csak úgy láttad, hogy... Láttam a gyógyszer. Sas szemem van. A pályán is mindig észreveszem a helyzeteket. Basz, szökkök, ráadás, lövés, gól. Riapcsel, lövés, gól. Majmot csinálok az ellenfélből. Szóval mi az? Nem árulsz el senkinek? Én? Elárulni? Soha. Okosságpasztilla. Micsoda? Okosságpasztilla. Valódi svájci. Anyu nagybátyja küldi Zürichből. Mi a csuda? És mire jó ez az ügy? Szerinted mitől jó az én bizonyítványom? Hát nem attól, hogy tanulsz? Tanulni? Ugyan! Naponta bedobok két pasztillát, és utána háromszor elolvasom az anyagot. És már tudom is. Addig értem, hogy bedobod azt az ügyet. De minek utána még háromszor elolvas? Ez miért a kubák? Látta ezt a feliratot? Látom, idegen nyelven van. Igen, méghozzá franciául. Ez a felirat azt jelenti, hogy ezt a pasztillát már használta maga Einstein is. Aki ezt szedi, annak nem volt a tudás megszerzése. Benne maradunk valami komputerben. Az annyi. Szóval, amikor olvasom az anyagot, nem tanulok, hanem betáplálom a pasztillába. Csak az a fontos, hogy mindig ugyanakkor vegyem be. Ezért kellett most is kijönnöm. Nehogy meglássa Karcsi. Tudod, ő olyan magolós, csak cukorna érte. Meg persze irigykedne, hogy többre megyek én a pasztillával, mint ő a magolással. Tudnak ott nyugodtan azok a pasasok? Ha már focizni nem is nagyon tudnak azok a svájciak, valamit kell tudniuk, nem igaz? Persze, hogy kell. De azt ugye tudod, milyen nyelven beszélnek Svájcban? Jó vicc, hát svájci. Így is lehet mondani, de igazából három nyelven beszélnek. Olaszul, franciául és németül. Ezt a pasztillát azért találták ki, hogy a svájci gyerekek már kiskorukban megtanulhassák mind a három nyelvet. Törődnek ott a srácokkal, nem úgy, mint nálam. Bizony, nekem is csak az a nagy mázlim, hogy Bortizsár bácsi küldi nekem a pasztillákat. Mihez is kezdenék nélküle? Aha! Szóval azért vagy a legjobb tanuló az osztályban? Meg azért jelsz külön angolra, igaz? Képzeld azért. De ugye nem árulsz el senkinek. Megígértem. De... Mi az a de? De voltak éppen néha nekem is adhatnál pár személyen izét. Rám félnek. Pár szemmel úgy sem állnél semmire. Ezt rendszeresen kell szedni. De ha írnék Boldizsár bácsinak, hogy küldjön törte... Írnál neki? De csak is a tepedben ér. Na meg persze, ha nem mondod el senkinek. Mert annyit már biztosan nem küld el Boldizsár bácsi. Ő egész hozta. Olyan pasó. Visszatjönöm, hallok. Tessék, itt az első kettő. Már ide. Nincs rossz íze? Egy svájci pasztillának. Édes. Igen. Tessék, itt egy heti alap. És ne feledd, otthon háromszor elolvasni, hogy betápláld a pasztillába. Értettem, háromszor betáplálni. Na most szia, menj segíts Karcsinak az osztályban. És ne feledd. Tudom, háromszor elolvasni. Ő egy orvosra követelem. Szólni se lehet hozzá. Mi történt?
bevette. Mi? Hát az okosság pasztillát. Hogy nekem ezentúl mennyivel több C-vitamint kell vennem. Az iskolában sok a tanár, kiismertük őket már. Nagyon vigyázz, kiskomám, itt viselkedni kell ám. Vigyázz, a tanár harap? Hajjaj, de még mennyire? Tanul rá meg annyi fa, egyes, karó, szavam. Már megint nem készültél, fiam? A szófogalak tanároknál egyszerűen leülhetsz, s leülsz. Ősz, rocs, öregem rocs, lerocs, mint egy kiütött boxoló, mint egy hullává fagyott sarkutazó, mint egy ökör a vágóidon. Kész, már megint bejönnek. Ki marad meg? A tanár. Miért? Mert a tanár harap, és te már megint nem vigyáztál elég. Igen ám, de tisztázzuk csak. Melyik tanár halad? Nagyon leszült tanár előtte, és nagyon belefásult Augustinus kivételével. Mindegyik. De mikor? Lássuk csak. Harap a tanár, ha bal lábbal kelt fel. Esetleg a jobb lábbal. A kiesett az ágyból. Balhálásan feküdt, mert egész éjjel a dolgozatokat javított. Vagy más javított. Víz csapott. Villany. Vagy húsköfő, vagy húsköfő kalapácsot. Vagy csinálta a leckét. Mert neki is van gyereke, és ő is segít neki. Mert őt is nyugodják. És amikor már nem bírja tovább, harap. Mikor? Vagy hol harap? Az iskolában. Világos. Próbáljon megharapni a Hawaii-szigeteken, amikor neki minden reggel a Kroátli utca 6B-ben kell lennie az iskolában. S ő nem késett el, mert munkafegyelmi is van a világon. S ő is a zsúfolt villamoson utazik, mert olcsóbb, mint a taxi. Sőt, olcsóbb, mint egy Ford Focus, amiről még álmodni is csak éjfél előtt. Mert, hogy reggelre elfelejtsen, és neki is ráugranak a tyúk szemére. Belekönyökölnek a beteg vesébe, májába, gyomrába, szívébe, s ő leheti a dolgozatoktól mázsás táskáját. A reumás lábára. És ő közben csak befelé sziszeg, mert egy tanár még akkor is jól nevet legyen, amikor nyúzzák. Pedig nyúzzák. Minden nap, óránként. Nem értem, hogy is tetszett mondani? Aha, jé, tényleg. Tanár úr, kérem, én készültem, csak nem tetszik észrevenni. És tudja, vendégek voltak nálunk, külföldről. Nem tudom, nem értem. Csöngettek, tanár úr, csöngettek. Nem is értem, drága tanár úr, hogy egyes, az éjjel cikém, mikor annyit tanul, és nekem is felmondja, és külön órákra jár, és különben is olyan okos, alig 10 éves, és már is segítség nélkül tudja, melyik a bal keze. Bizony, tényleg, mit tetszik szólni hozzá? És bólogat, és mosolyog, és csikorog a foga, és bejön az órára, és zaj van. És verekedés, és feleltet, kínjában, hebegés, dadogás, nyekegés, csönd, röhögés. És a tanár harap? Miért harap? Mert szadista? Mert diákfaló? Mert vaskalapos? Mert nincs benne egy szikrányi megértés sem? Jó indulat sem? Egyáltalán semmi sincs benne? No, hát gondolkozzunk csak! Elvégre a tanár is csak ember! Igenis, tanár úr, kérem, a tanár úr olyan okosan tudja mondani, olyan jól tetszik tudni magyarázni, világosan, lényegetően. Én úgy érzem, hogy erre külön kell születni.
A babám is ezt szokta mondani, ha odahaza szóba kerül a tanár. Pedig mindig beszélünk a tanárról. Olyan tetszik lenni nálunk, mint elnézést, egy családtag, egy igazi családtag. És én utasom az alkalmat, hogy végre bebizonyíthassam, hogy a tanár úrért mindenre képes volt. Persze, hogy segített. Hogy mikor? Kedden délután. Ó, akkor éppen a bodó tanár úr akarni ágyunkat előkészíteni a de oda igazán nem szeretném. Elvégre ez sokkal fontosabb. És ami a legfőbb, a tanár úr közelében lehet. A tanár úr ajkára ihatom a tudományt. Ugyan tanár úr, kérem, én meg a hízelgés. Sosem bosszokásom, csak a tanár urat annyira megszeretem. Micsoda tanár? Igen, persze, én most arra megyek tovább. Természetesen. Akkor kedden az utolsó óra után ott leszek a tanár úr, számíthat rám. Viszont átásra viszont fordulj fel a neved napján, ha nem hallgatok. Hogy jó legyen a bizonyítványunk. Különben otthon fejmosást kapunk. Bevetünk rengeteg praktikát, igyekszünk megtalálni a legjobb taktikát. Varázsszer bukás ellen. Megbukni. Szégyen. Megbukni. Rettenetes. S mi több? Fájdalmas is. Olyankor ugyanis szüleink, nagyszüleink lelkének legrejtettebb zugaiból feltör a középkor. S nem elégszenek meg azzal, hogy kis előadás formájában beszéljék meg velünk tettünk következményeit, hanem átalakulnak a haragos, mindenható, bosszúálló kezévé, s lesújtanak. Nem is egyszer? Pedig már az álmos könyv is megírtam. Vele, barátaim, jobb a békesség, hát ehhez tartsuk magunkat, s ne bukjunk meg. Na persze, könnyű ezt mondani, de megtenni, mikor annyi, de annyi a buktató, s... Itt van például Csamár tanár úr, aki képes 4 egymás követő órán is feleltetni ugyanazt az áldozatot. Egy-két esetben nem mondom, de 4-szer. Hát felkészülhet a Jámbor halandó ilyen rossz indulatú molesztálásra? Csamár Görbe tanár úr, azt ne is beszéljünk tovább. Beszélő úgyis elkezd a matematika jelentőségéről. Ám, beszéljen, ha neki ez a rögeszméje, de tartsa meg magának a rögeszméjét, és ne akarja bemagyarázni, hogy annak a tizedes veszőnek nem mindegy, hogy hová is tesszük. Oda tesszük, ahová tesszük, és kész. Két szavar az a kis veszőcske, és egyébként is minek az kitenni? És a nyelvészek igenis elfagyzott vérengző. Amikor más rendes ember alszik, akkor ők álmában ledöfik azt a szegény nyelvest. És utána nekiállnak feltrancsírozni. És ezt kapjuk mi. Brrr! Hajjaj! Mennyi a buktató? Csal a varázsszer? A biztos? A csalhatatlan? Nem értem. Hogyan is tetszett mondani? Hogy azért nem ártana egy kicsit tanulni sem. Érdekes, hogy ez eddig nem jutott az eszembe. Hajtani kell! Képzeljétek, a faterom megígérte, hogy kapok egy új biciklit. Persze csak akkor, ha jó lesz a bizonyítványom. Oké, mondtam, akkor ráhajtok. Mindig ráhajtok, ha értelme van. Már elsőben kezdtem. Minden betű 5 forint, minden piros pont 1-10-es. Állatian bevált az üzlet, mire vége lett az évnek, nekem lett a legtöbb zsém. Másodiktól javult a bolt, harmadiktól meg kifejezetten fellendült. Minden 5-ös egy 50-es, otthon, nagy itókülön prémium. Negyedikbe a bizért bringa. Persze nem akármilyen, egy csúcs szuper BMX. Ötödikbe beköszön majd a szüret. Nehéz tantárgyakért.
Történelem, fizika, kémia, külön felár. Otthon, nagyító külön prémium. Hangulatosokért, nyelvpótlék és rendkívüli prémium. Az ember csak akkor hajtson, ha látérte valamit. Nyolcadikba kis motorra hajtok. Alig, ha nem BMW-t kérek, mert az a legjobb. Érettségire? Nem leszek nagy igényű. Elég lesz egy Merci, nem kérek Ferrarit. A diploma mellé? Egy helikopter. Űrhajó nem kell, mert az a parkolási gondjaim lennének. Ja, srácok, én hajtok. Mert a jó bizonyítvány nem adják ingyen, de nem ám. De én akarom vinni valamire az életbe, mert van ám itt Gógyi. Mondjátok azt, hogy nincs igazam. Az időbeosztás magas iskolája. Anya vaja ebbe a buszba, hogy ilyen tömött. Pedig ilyenkor még ülőhely is szokott lenni. Kényelmes az öreg apád. Jegyezd meg, hogy én nem kényelmesébb ülök le, hanem tanulni. Mi az, hogy mi? Például az angol szavakat, mert külön angolra jár. Meg matek szakköre, hetente háromszor. Meg hegedű órára is járok. Hogy miért? Mert valamilyen zenét kell tanulni. És hogyha akad egy kis időm, már persze akad, van olyan, hogy negyed órát is kell várni a buszra. A többiek idegeskednek. Én pedig hegedülök. Hogy mikor eszem? Reggel is, délben is, este is. Miközben írom a leckét. Miért zsíroznám össze a füzeteimet? Hisz a nagymuterem tömi belém a kaját. Hogy hobbi? Persze, hogy van. Minden értelmes fejnek van hobbija. Nekem a matrica gyűjtögetés. Hogy mikor foglalkozok gyűjteményemmel? Minden nap. Tudod, akkor, mikor esténként akad egy kis időm, és magamra zárhatom az ajtót. Akkor, mert persze minden percet ki kell használni. Ja, sportolni is kell. Épp lélekben, épp test. Vagyis fordítva, na mindegy, mindig összekutyulom a dolgokat. Úszni is járok, úszodahoz, oda, vissza. Nem, még nem vittek be a diliházba, de nem is fognak. Hű, a fene egye meg, át kell szállnom, be kell mennem a rendelőintézetbe. Hogy miért? Miért? Mert az utóbbi időben rángatózik a szemem. Így, föl, le, föl, le. Miért? A tiéd sosem szokott. Könnyű annak, ki sokat képzel magáról, pedig nem biztos, hogy ő lesz, kit mindenki sztárol. Szuper tehetség! Még hogy én fát ültetni? Na nem! Remélem, ezt nem is gondoltátok komolyan. Na persze, én belátom a felültetés fontosságát, több fa, tisztább levegő. De akkor is minden ember végezze a neki való munkát. És fát ültetni pedig igazán akárki tud. De gondoltatok-e arra, hogy lássuk, gyere tönkreteszi az ujjaimat? Márpedig nézzük meg ezeket az ujjakat, igazi zongoraművész ujjak. Ezeknek minden ízűben könnyedén kell mozogniuk, így látod? Tudod, mennyit gyakorolok? 2 órát. Nem hetenként, naponta. És a Dezső bácsi is mondta, hogy ritka talentum bontakozik bennem. Ja, persze, te azt se tudod, mi az a talentum. Tehetség, na, hogy te is megértsed. És én majd nem a szakközépbe fogok jelentkezni, mint te, hanem a Weiler konziba. Bár a múltkor a Pemzli elvitte egy pár rajzomat a kerületi gyermekrajz kiállításra is. Ott is dicsérő oklevelet kaptam. Még majd megkonzultálom az Oszkár bácsival, hogy melyik pályában van több fantázia. A zeneiben, vagy a képzőművészetiben. Egyébként a rajzhoz meg a festéshez is kéz kell. Ilyen kéz. És akkor te engem
Fát ültetni? Hát kacagnom kell! Egyébként, ha még nem említettem volna, olyabban verseket is írok, úgy látszik megszállt az ihlet. Figyelj csak, ezt például tegnap ihlettem. Aki választott, írtam én, előadom én. Persze lehet, hogy holnapra már meg is zenésítem. Persze, csak is klasszikus dal formájában. Tehetségem, érsz pajzsa, vértezi tomporom, miközben kicsényben lángol a homlokom. Ó, a zene, örök varázs, Gázsimból lesz örök garázs. No, milyen vagyok? A bajnok jelölt. Gyere be! Mit bámulsz úgy? Semmi zűr, csak végzem a lábizom erősítő gyakorlatokat. Tudod, apikám, gyötörni kell az embernek magát, ha vinni akarja valamire. A mester is mindig mondja, lehet, fiaim, hogy vért is írtek, de fordista lesz belőletek. Annyit futunk egy-egy edzésen, mint három versenydó. Tudod, apikám, ma már nem elég a technika, ma már erőlét is kell. Lábizom, hasizom, nyakizom, és tüdő, apikám, tüdő. Nincs álmese, mert béli a műszer a vitákapacitásodat, ha arra kerül a sor. Tanulás? Ugyan, hol élsz te? Fő, hogy átmenjek. Nézd, ha menő vagyok, az egyesület úgyis elhelyez. Ha akarom, még az egyetemre is bekerülök. No persze, akar a frász. Ha már érzem, hogy kiöregszem, majd elmegyek edzői tanfolyamra, aztán belőlem is mester lesz. Ja, apikám, hogy minek lóg a sarokban az a homokzsák? Nem, nem box, a mester spézi találmánya. Nyak és fejerősítő, hogy jobbak legyünk fejelésben. Naponta 200 fejelő gyakorlat, felfüggesztett homokzsákkal, de nem csak úgy kamuból, hanem minden bele. Nem, már nem is fáj a fejem tőle, csak néha egy kicsit szédülök. De majd elmúlik, minden elmúlik, csak a foci nem. Na, gobb, de nem érek rá. Mikor már elegünk van a tanulásból, megpróbálunk valahogy kimászni a slamasztikából. Thank you.
Már hosszú évek óta azt mondják nekem, olyan vagyok, mint egy kisgyerek. Belátom így igaz, én nem lettem komoly, úgy, mint más emberek. Szemmel nézik oly sokan, de tudom a szívük mélyét, ők is szeretnék és megtennék boldogan. Bár mondják róla a gyermek élet nincs visszakul, új mesét ne
mi belefér. És hol férek én majd el, ha megtagadtam mindent, ami kell. Mától csak egyet mondhatok, viszlát tegnapok. Kedves gyerekek, eddig tiétek volt a főszerep, de mi sem maradhatunk ki a jóból, ezért énekelni fogunk, teli torokból. Hallásunk és jó hangunk ugyan nincs, de merészségünk hatalmas kincs. És miután nem a megasztárban vagyunk, csak karaoke számmal próbálkozunk. Mivel füldugót nem hoztunk magunkkal, be kell érnetek az ujjaitokkal. Kifogásunk? Nem volt időnk tanulni, ezért most mi fogunk puskázni. Lehet, hogy az kéne. Nincs vége, jön a második rész. Thank you.
is, hogy elhagyjuk egymást. Együtt leszünk még egy hosszú éjszakát, vígan átvirrasztunk, ahogy egy sok-sok éven át. 20 év múlva az ifjú vándor megpihen, de hosszú még az út, és közben valamit tenni kell. Köszönjük szépen, hogy itt voltak.